Na kérem szépen. Először is üdvözlöm a VOD nézőket, hatalmas puszi és pacsi mindenkinek. Megkezdjük a Roxfortos kalandjainknak a 6. részét. És remélhetőleg mindenki térdre imához, hogy ne halljon meg a gép, az előbb megint meghalt. Egy kis repüléstől. Reméljük, hogy most nem lesz ilyen. Na, ott hagytuk abba. Most kivételesen, hogy nagyjából emlékszem rá, hogy mit csináltunk. És azt próbálgatom, hogy tudnék normálisabban repülni. Aha. Hogy végig tudjak menni ezen a szerencsétlen cuccon. Ja. Akkor a ballal tudok gyorsítani, meg lassítani, megfordulni. Ja. Okés. Mivel tudok leszállni? Akkor nem ártana megtudni. Aha. Ezekkel gyorsítok, király. Jó. A francia szállok le erről. Ja, oké, az is megvan. Na. Szóval, ha még az élőbe betéved ide valaki, addig csak a VOD nézőköz beszélek. Szóval az volt az utolsó momentum itten a Of course. I'm just 2 surprised you nappal returned. ezelőtti éjszaka. Where was your courage hiding? A Próbáltuk vanishing ezt a cabinet? leányzót Let's see what you've legyőzni, got. de nem sikerült. És túl sok időt nem fogunk rá fecsérelni, úgyhogy I'm so 2, looking forward to azaz seeing you 2 lose. darab próbálkozást fogok csinálni. Ha sikerül megdönteni, akkor halleluja. Ha nem sikerül, akkor meg Isten áldása. Tehát már nem fogok rágörcsölni. Made it. Hát az király. Szinte biztos, hogy nem fogunk meg. Szinte biztos, hogy ez sem fog rajtunk segíteni. Ja. Azért mondtam ravaszul 2-t, mert... Aha. Egy hátha. Semmi közöm hozzá. Milyen versenypálya, hát azt tudom, hogy merre megy. This is rather fun. Ha ezt nem nyomom, akkor nem csinál semmit. Ez baromi jó. Akkor beturbósodik, az a legjobb. Semmi közön az egész. Hát ebből valami normális kalandozás lesz, már érzem. Ez a repülős díj, ez nem az én világom. Mármint legalábbis nem ilyen versenyhelyzetben. Ez a... Szerintem a versenyt úgy kell megcsinálni, hogy ne repüljünk át a karikán. Ez lenne a verseny célja. Akkor tuti, hogy csak a karikán tudnék átmenni. Akkor leszoknék arról, hogy na, a kamerát kezdjen el tekergetni, hanem a csávó. Sokat segítene.
Aha. This'll take some getting used to. 24. Hát jó. Már most elrontottuk az egészet. Még közelébe se vagyunk. Jó. Találd már el az egyiket. Jó. Made it. Made it. Az öreg anyád. Az a made it. Jó. Ez király. Frankó. Hát ez 34 másodperc. Na a tisztesség kedvéért megpróbáljuk még egyszer, de ez volt az utolsó. Mondta, ez lesz az utolsó. Glad to see I'm still the reigning champion. But what say you? Want to try again? Aztán streamen kívül. Aha. Jó a green screen? Ez csak véletlen. Biztos azért, mert kék felsőt vettem, nem feketét. Szia Attila, puszi pacsi. Azt mondja, azt hittem már elmarad. Lövik a pizsdát a kicsiknek, szóval jó ét. Pápá. Szia, jó éjszakát. Majd visszanézed a vodot, ha kedved van. Nem repülsz túl jól. Ég a lámpa és azért jobb. Ugyanígy égett tegnap is. Vagy tegnap előtt is. Ez a minden alkalommal jobban mondva. Ready No. when you are. Mi áll meg? Ez mondjuk ez egy jó kérdés. Success. Missed one. Talán? Ho, ho! Hagyjál már pálya elhagyásoddal. Nem én akartam elhagyni ezt a szerencsétlen pályát. Aha. Did it. Now that's more like it. Made it. Success. Ha! Good. I've got this. Kis csávó. Miről beszélsz elsőre? Ennyi. Ennyi. Na, Kimir, miről beszélünk? That's not. You must have cheated. Fine. You won. Jó van, nyugodjál Don't le. think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. Challenge accepted then. Perhaps you have what it takes after all. We shall see. But don't get your hopes up. The next course near Irondale offers a much tougher challenge.
You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. Na kérem szépen. Hát azért. Hogy mondjam. Kicsit jobban érzem magam azért. I suspect Mr. Week. Never thought someone would ever best Imelda's time. She's been the top racer for too long. Perhaps mind what you're doing there. Hogy kell elővenni ezt a izét? Reckon. Hova akarok menni? Várjál, nem ártana, hogyha választanánk egy küldetést, nem? Az egy fontos dolog. Mielőtt elkezdek itt repülgetni. Azt mondja, hogy Undercroft árnyékában. Az nem érdekel. Azt szeretnék kipróbálni a Maxima és Edurus bájitalok hatása alatt. Kipróbálják egy fókusz bájitalt. Jó. Egy főzőskézés van, az nem érdekel most. Perry Pippin. Magat egy szállítmánnyal. Beszélnem kell vele, ha egyszerű munkát keresek. Jó, az most nem. Rejtek hely a kastélyban. Az első nyom egy kiállított porszarvú csontvázat mutat. Tudom, hogy legalább egy tucatszor elsőt láttam mellette. Bár csak emlékeznék rá, hogy hol van. Az első nevezetességes Arthur kincses térképéről. Azt mondja, hogy ez a Zenobia... Ne igen, ez a kislány, aki ott mindig fölfele keresgél mindenfélét. Azt mondja... Itt építkezni kell, az nem érdekel benneteket szerintem. Térkép egy erdőt, hidat és gyertyákat. Levegő gyertyákat. Keresd meg a kincset. Varázs kombinációs gyakorlat. Keresztes pálcák klubja. Jó, oké. Na hát szerintem vagy ezt kéne csinálni, vagy ezt a rejtekhely a kastélyban. Tudom, hogy ez a fő küldetés, majd utána azt is. De előtte ezt szerintem megnézzük, ezt a rejtekhely a kastélyban. És akkor határozzuk meg a térképet. Jó. És akkor nyíljon, igen. Jaj, rögtön mellette van. Aha. Mérges bátorság. Most azt nem tudom, hogy megmondom őszintén, hogy ez mutatta nekem az előbb a Ricsi, hogy a túróba kéne. Jó, az így jó lesz. Az hiszem így mutatta. Na. A legelső a főküldetés, ha csak nem ennyi volt a potterezés, mindenképp meg kell csinálnod. Oké. Na. Azt mondja, találd meg a kincses rupikulát. És hol látom azt a kincses térképet? Gondolom. Valahol itt kéne lenni a cuccaim között, nem? Leltárba. Azt mondja, Arthur térképe. Megtekintés.
Hogy mi van? Elmegyek a csontváz mellett, föl a bal oldali lépcsőn. Utána itt lesz ez a kép, és annak a tetejéről leszippantom ezt a retket, és utána itt csinálok valamit ennél a sárkányos cuccnál a fa mellett. Aha. Azt mondja, erre lehet scrollozni. Mit scrollozzak? Nem csinál semmit. Se nem nagyít, semmit nem csinál az égető világon. Ez is Arthur térképen? Nem, ez a gyertyás. És ez ősi oldalak, ez nem érdekel. Oké. Na. Szóval azt mondja... Szia cica! Hát egy fokkal jobban nézel ki, mint az előző. Mármint mint a 2 nappal az előttünk. Tehát azt mondja, hogy itt van 2 lépcső. De ezt meg kell találni a csontvázat. Hol a csontváz? Itt valahol csontváz. Hát én itt nem látok csontvázat. Jó fele vagyunk. Nem, itt lila minden. Itt a csontváz. Oh, igen. A rhinoceros skeleton. Okay. I'm on the right track. Jó. És akkor azt mutatta, hogy a csontváznál a jobb oldali lépcső. És akkor lefele kéne mennem, nem fölfelé. Na még egyszer. Hol van ez a térkép? A bal oldalán föl, tehát a feje, itt állok mögötte, amerre a feje néz, arra kell, hát az fölfelé vezet. De olyan lépcső meg nincsen. Na nézzük csak még egyszer. Hol a fejed? Igen, a feje bal oldalra néz. Oké. Nincs fölfelé lépcső, könyörgöm. Csak lefelé van lépcső. De javítsatok ki, hogyha tévednék. Ez lenne az itt. Így. Nincs lópikulása. Hova a bánatba akarsz már fölvinni? A világ végére. Hol megyünk? Toronyszobába vagy mi a túró? És akkor itt most mi van? Hát de be van zárva. De nem tudok bemenni.
második nevezetességet tartók kincses térképén. Ki kéne repülnem, vagy mi a franc? Na nézzük még egyszer azt a térképet. Mi a második nevezetesség? Hát ez egy... A fene jobban tudja, hogy mi ez. Ez egy olyan kép, amin van egy házszerű valami, meg egy fa. Na, és akkor ilyen érdekes alakja van. Oké. Ja, most menjünk visszafelé. Hát ez remek. Egy házszerű valami. Nem tudok repülni, mi? Heard you're defending Hogsmeade against trolls. You know, there is such a thing as trying to... Jó van. A szóljál, de már problémáig lesznek mindjárt. Jézus Krisztus! Mit csinál ez? Megijesztett. És menjünk lejjebb még. Ők lefele mutatja, nem? Nem, te lefele mutatná. Ó, ez nem is... Nem is merek mondani semmit megint. Rebellion. Egér pontos megnézni az egész felelősség Dementortól. Hát sok mindenre gondoltam erre a képre nézve, de az, hogy az ott egy egér patrónus, ez az egy nem jutott eszembe. De most ebben nem menjünk bele. Látnom kéne valami? Awful when they ask you a question now, isn't it? Grubby little faces. I'll just die. Sincs semmi. Itt lenne kívül? Nem ez a... There's the fountain. I'm getting closer. Ez lesz az. Az nem kép. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Ez a harmadik nevezetességet. De valamit azt mondta, hogy szedjem le a képnek a tetejéről azzal a szippantóssal. Nem Hello, van Nelly. szó? You seem excited about something. The Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumor is that a former headmistress, Professor Moll, conjured them to protect De the mondom rá, contents ennek of a certain locked Joyce-nak cabinets pont years ugyanolyan az ago. arca, mint az Professor előbb annak Black a couldn't be bothered to Slytherines disenchant the keys, repülős and they appear every few seprűs years. csajnak. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Elnézést fiatal hölgynek. Why would Professor Mole conjure flying keys? What I heard is that it had something to do with keeping Peeves out of things. But that may or may not be true. He's a poltergeist. I thought they could go almost anywhere. Surely you will be trying to complete the challenge as well. I've tried, and I can't even get past the first cabinets. Perhaps you'll have better luck. I'd love to know what's in the cabinets. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. I hope you follow a few keys at least.
If you manage to open a cabinet, I'd love to know what you find, if anything. Már megint beindult valami magától. Jó, már ott vagyok. Oké. Nem ennek kéne leszednem a tetejéről azt a valamit? Nem. Úgy minden lila. Gondolom most kell megkeresnem a képet. This stairwell looks promising. Szavasz. Hát ez meg micsoda? Ez a repülő madárló. This looks like the portrait from the map. Now where's the treasure? Ezzel mit lehet csinálni? Accio! Incendio! Az igen. Rendesen meg kell törkölni. Ez baromi jó. Biztos valahova le kell vinni, amikor már nem lehetne mozgatni. De ezt kell majd akciózni. Mondom. There was a doorway hidden within the portrait. Ha! Milyen király vagyok. I wonder what came of Arthur's search. Ennyi? Visszatérés Arthur Plumleyhoz. Ez nem tudom mire jó, biztos valamire jó lesz később. Fogalmam sincs. Jó, na gyerünk. És most visszatérünk ahhoz a Plumleyhoz? Vajon? És milyen messze van ez a Plumley? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Hops. Ez egy picit nekihontam a falnak, de ez nem probléma, igaz? Itt kellett volna bemenni. I wonder if you might be able to help me with a small, You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've Nem heard is ehhez all about jöttünk, you, of mit course, akarsz tőlünk? confronting trolls and dragons. That's nice to hear. I have had my share of adventure. I hope my reputation's warranted. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case, you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. Micsoda? Mosarakat kell elhárítani? Mi van? Istenem, nem mondok már semmit, tényleg. Ártatlanak tűnik, de a nyelvük nagyon nyugtalanító. Well, they seem innocent. Hihetetlen, komolyan. Exactly. I wish more of our That's- fellow students agreed with you. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to A calling me nyugtalanító nyelvű. Puffskein Dunkeen.
I'm sorry to hear that. Words can be cruel. Thank you. Poppy keeps offering to help me in overcoming my fear, but I'm too afraid to take her up on it. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumour has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. Akkor ennek a nem túl bátor fiatal embernek szereznünk kell egy olyan bizonyítékot, amitől azt hiszik, hogy ő a pököslegény. Hát ez nem most fog megtörténni. És hova megyek egyáltalán? Ez nagyon jó volt. Miért gurultam, láttátok? Teljesen indokoltan és szándékoltan volt. Mérges bátorság. De nem oda akarok menni. Ez hihetetlen komolyan. Mi vált át magától? Ez baromi bosszantó. Na, térjünk már vissza ez a szerencsétlen Arthurhoz. Na. Oké. Azt mondja, hogy ha mellé megyek ide egy ilyen zászlóra, akkor bele tudok lépni a zászlóba, és utána a legközelebbi szütyökre ráállok, és utazás. Elvileg. Hihetetlen ki van a játéktippon, és mindig átvált, hogy mindenki mondja mindenhol, hogy idegesítő. Hát, ebben egyetértek, igen. Az meg mi a tök? Ha most itt lemegyek, akkor itt van valami kincs. Ez a hölgy az? Hát ezzel nem lehet csinálni semmit. Hol van itt kincs? Na jó, mindegy. Menjünk ide ez az Arthurhoz. What have you learned? Hello, Arthur. Tojás. Thought you might like to know that my map led to a doorway hidden within a portrait. Oh, how clever! Mine led to the boathouse. Barely found the treasure before I saw the headmaster coming. He shooed me out of there, but not before I got a few galleons richer. What did you find? I found what I believe is an authentic historian's uniform. Oh, that's lucky. Seems as though we both had success. Glad I enlisted you to join me. Well, on to the next Hogwarts mystery. Wonder if a quick rummage round Weasley's office might yield anything interesting. Akkor ez pipa. Na nézzük. Azt mondja, hogy... Várjál, mert itt volt valami. Volt itt valami. Tehetségek. Nem nézzük csak meg. Van egy elérhető tehetségpontom. Hát ezt most azon nyomban előjük. Varázslatok. Hát ezekből semmit nem tudok. A francba. Jó, akkor a sötét nem kell. Lopakodás nem kell, nézzük a kort. Na! Nyithatok még egy ilyen szügyköt, az jó lesz. Szerintem. Ez az. Akkor most még 4-et el tudunk tenni a varázslatokból. Az frankó. És akkor most nézzük a feladatokat. Na nézzük meg ezt a főküldetést. Ja, ma nem terveztem túl sokáig, mert holnap munka van, és már eltelt több mint fél óra. Úgyhogy ezt fogjuk meghatározás. Jó.
Nem, ez mennyire van messzire? Hát oda el tudok futni. Úgyis régen másztunk már lépcsőt. Meg közben lootolunk is egy kicsit. Burgundi Quidditch kesztyű, az baromira kell. Nem akarok macskázni. Azt mondja, hogy 52-ről van eljebb. Ezt nem lehet ellopni? De magától sakkozik a tábla. De jó. Nem volt túl hosszú sok meccs. Na, azt mondja, hogy itt megyek lefele. Itt mutat valami kincses ládikót. Az mi a túró? Itt mutat valamit pedig. Miért mutatja? Nem tudok ő vele beszélni? Hát nem. Na jó, menjünk! Repül az idő a Harry Potterhez, ilyen pontosan. Így, ahogy mondod. Múltkor az a 4 óra azért már durva volt. Fél egykor fejeztük be, az megviselt. Már utána nem voltam teljesen jó sem. Jó, mondjuk későn is kezdtük el, úgy, hogy most is már fél 9 után kezdtük el. Úgyhogy fél 9 a francokat 9 körül kezdtük el. Most itt vagyok, és itt várakozni kell. Oké. Over here. Na szóval max egy óra még. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways Ezzel out of these lopakodtunk a things. Well, you took könyvtárba, the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. Lépj be a titkos There's a szobába. secret passage just here. It's well disguised. Most átszáznom kéne magam? Bemegyünk az órába? Csávon még nem jött velünk? How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. Az életedre esküszöm, hogy nem fogom elmondani senkinek. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Beszélj Sebastiannal. Nem azért mondom, de eddig mi a bús bánatos retket csináltam? Nem vele beszélgettem? Or was it herbology? Magamba? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But
Why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Valamint a Falloutban a társad, hogy The Undercroft has been a elindulok a perfect lifttel, place azt to egyszer csak a sneak nyakamba ugrik. away from prying eyes, and even practice az agyam otherwise elején. forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. Kicsit lemaradtam. A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught. Confringo? To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. Confringo. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Na, igen, kezdjük. Na nézzük ezt a fingósot. Don Fingo. Azt mondja, hogy X, X, 3-szög X. Még egy X, nézet. Jó, oké. Na gyerünk! Annyira jó vagyok már, komolyan tényleg. Már rontanom kéne. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets though. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those candelabras. Both have their uses. Jó, ne kandeláberezzünk egyenlőre, hanem azt mondja, hogy R2-vel tudom változtatni. Igen, de nem ezt akarom, hanem ezt helyett ezt. Jó. És akkor ez már van, ez is van. Ez mi? Na ez a fingó, oké? Akkor őt berakjuk ide. Ez megvan már. Ez is megvan. Ez is megvan. Mindegyiket elraktam. Szerintem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Egyet nem raktam el. Na, melyiket nem raktam? Mamókáddal szórakozzál, légy szíves. Azt mondja, hogy megvan a tüzecske, a szippantós, a másik szütyök, igen, és a lebegtetős. Jó. Akkor ezen a reparó nincsen. A reparó hiányzik. Jó. És akkor ezt tesszük ide. Jó. You'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio. Okay. Yeah. Confringo! Nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. Nem lehet becélozni téged, kis csávó. A fejedet. Nézzük csak meg. Nem csináltad le semmi. Na, úgy látom, csak ezeket lehet. Az igen. Ez jónak tűnik. Confringo! Ez jó. That's it! I think I've got it. Fel is gyújtotta. Haha. Well done. Ez király. I have to say,
I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Ja, elsőre. Ezt az alsó homorát, ezt hogy a túróba tudnánk megtanulni, mert... Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Hogsmeade, did he? Nothing gets past you. I'll tell you what I can. Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts. Gringotts? When were you there? Professor Fig and I wound up there after the dragon attack. There was this port key that... A port key? To Gringotts? Well, it's all a bit convoluted. I'm listening. No. Utána ez a játék, azért elmondom neki, de egyébként biztos, hogy nem mondanék neki semmi. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Az a Slytherines sávú a zöld-fehér, tehát az Fradi, ugye? Marhára nem értek a futballhoz, de mintha azok fradisták lennének. A másik, ugye az oroszlános csapat, az meg piros, fehér, az meg honvéd, azt hiszem. De ezek ilyen 40 éves emlékek még gyerekkoromból. Na, valami biztos van még itt, amit meg tudunk pattintani. Kis arany, az jó lesz. Zöld csíkos kesztyű. Ez elvileg valamit emel a cuccunkon. Ott is van még valami. Rapscallion ruházat. Revelio. Na, ez micsoda? Ja, itt jöttünk be, mi? Na jó, de azért előtte tegyük fel a cuccunkat. Na.
Pedig ez milyen jó. Ez meg mi a túró? Miért van lelakatolva? Nem értem. Valamiért le van lakatolva. Nézzük csak, most ez van rajtunk, ez a Sámán Fesztivál garbó. És ez emeli 29-szel. Nincs alkalmazott tulajdonság. Védekezés 75. Azt nem teljesen értem. Azt mondja, rendkívüli, Painted. 9, 13, 29-szer följebb van. Minden más marad. Hát jó, akkor legyen ez rajtunk. Oké. Seprűbe tudunk fejleszteni valami? Nem. Jó. Akkor gyerünk. Jó, bagolt postát nézzük meg. Perry Pippin. Szállítmány gondolta helyeket, pályítalná, szeretne néhány érmét keresni. Jó, nem érdekel. Ezzel beszéltem. Oké. Mi az, hogy kihívások? Teljes előre haladás, 10%. De miért van rajta felkiáltója? Na nézzünk. Mondja, nincs még szinted a... Nincs meg a szinted a lakatoshoz. Aha. Jó, oké. Szóval bármikor használtam az Undercroftot, akkor hagyjuk el az alaksort. Szükséges szint 8-as. Hol van az, hogy én hányas szintű vagyok? Az nem derül ki valahonnan. Na jó. Akkor hagyjuk el. Hagyjuk el az alaksort. Okés. Valaki már itt van. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous. Ja, ez a vakcsávó. I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Hát egy fülletés nem állt, nem? That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection Jó van, if I nyugodjál need meg, to. Csikó. Csikó tojás. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this.
Nem mondok inkább semmit. Mert csak bajba keverném magam. Hát te meg... Hello, Zenobia. What did you need help with? I need someone to collect my gobstones that have been hidden in very high places all over the school. Ja, ez még mindig a gobstone-os lópikula. Ja. Na nézzük. Hol van ez a fő küldetés és most mit akarunk csinálni? Azt mondja, hogy szükséges szint 10. 14-es vagy. Ha megcsinálsz a küldetést, akkor a bal felső sorokban ott szokott lenni. Aha. Jó. Oké. Hát nézzük meg a Fink professzort. Jó, mennyire van messzire? Ha hosszabb lenne a stream, akkor futkároznánk. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Ja. Már megint megszivatott az izé. Ez itt mi? Ja? Annak mi értelme, hogy meg lehet pörgetni ezeket a földgömböket? Jó, fele megyek. Állj, ez milyen ajtó itt? Aha. Ez már egy klatyó. Ha! Itt van egy klatyó. Az igen. Hát az elég furcsa egy budi, erre azért nem szívesen ülnék rá. Nem azért mondom. Revelio. Na. Na ez budi, ez oké. Gondolom akkor mindegyik budinál utána. Hát a vízvezeték szerelő hagy némi problémát maga után. Ezt nem értettem, de nem bár. Ó, találtunk egy bájitalt, az jó. És ez? Revelio. Ez most a tükörben látszik? Akkor a hátunk mögött van valami? Itt ez a tükör? Hát, ezt nem most derítjük ki. Menjünk Fink professzorhoz, mert végén elszáll. I was hoping to see you. Itt állt valaki mögöttünk, amikor bejöttem? Teljesen olyan volt, mintha itt lett volna valaki mögöttem. You're back. Finally.
Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Nearly Headless Nick asked me to get some rotten roast beef from the kitchens. Rotten roast beef? Yes, I thought it was odd too. But then we took the roast beef to Sir Podmore of the Headless Hunt, and... You met the Headless Hunt? That must have been interesting, to say the... Yes. And then I had to find Richard Jackdaw's head in the pumpkins so that he'd tell me about how he died. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Uh-huh. The room is called the Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. Ezt a csigalépcsőt úgy úsztam meg, anélkül, hogy behánytam volna, hogy nem néztem a képet eddig. Szerintem ide kell tenni a könyvet, és meg fog jelenni az univerzumnak a térképe. Ilyen csillagásati. Szügyök. This looks promising. Na, fogadjunk. Bár biztos nem a univerzum lesz, hanem valami más. Bár eddig úgy néz ki. Papa, mit csinálsz ott? Emlékek lennének? A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. Mm-hmm. If only you were here to see this. Mondom, azt a feleségének mondta. Na, akkor itt van a Roxfortnak a... Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. Professor. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability. The potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Penszív emlékre, amely Gringotts-i páncélteremben láttál. Na most itt az a probléma, hogy a... Ja, tudom melyik az, tudom. A legelején. Ember azért
do recall Hogy seeing mondja the még memory, egyszer. but I don't remember all of the details. My friend Charles and I spoke of the portkey and of trials we created for one who could see traces of ancient magic. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your Én considerable nem skill bízom meg a and all you professzor have Fingba, already mert accomplished, we ugye van shall az a begin. 100 fülé főzet, You will find the location lehet, of the hogy first valami trial marked on the ellenséges map csávó below megitta, you. és pont úgy néz Whilst ki, mint Professor Fing Fig may professzor. assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more. Tudom már, mi lesz a toronyba. I'll find you at the tower Ott leírt aranyhaj. Until then, be careful and do not tell anyone where you're going. Na most már tényleg látom, hogy 14-es vagyok. És akkor ami minket érdekel, az ilyen kék fénnyel világít. It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Itt is van valami kék szütyök. Na jó. 1600 méterre vagyunk attól, amit akarunk. Na nézzük. Elérhető feladatok. Itt a torony előtt. Jó. Oké. Akkor nézzük a térképet. Ez benn van az erdőbe. Hát azt inkább hagyjuk. Ja. Miért nem tudok rámenni? Ja, tudok, jól van, utazás. Ez az.
Azt már ledobja a haját, hogy felmásszál. Így van, pontosan. Így, ahogy mondod. Pontosan erre gondoltam én is. Azt mondja, hogy ezt megnyomom, és nem azt csinálja, amit akarok. Ez kell nekem. Ez az, gyerünk. Közben rájöttem, hogy ez a másik gombbal a turbót lehet nyomni neki. A sárga csík, ami nem tűnik. Miért nem repülünk fel a talányba? Oda nem lehet fölmenni? De menjünk le az öreghez. I should dismount here. Over here. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. Na jó. Azt mondja, hogy a fenébe csinálom ezt a vackot? Azt mondja. Igen. Van ez a konfringónk, igaz? Ez a reparó. Na, ő kell nekünk, az biztos. Ez mi a túró? Átváltoztatás szülyeség. Ez a felhős szütyök, ez eltüntető. Az sem kell most. A lumos se kell most. Ez a szemes kell nekünk. Jó. Azt mondja, hogy a tüzest akarom. Azt mondja, ez a sebzés. Ezt akarom ide. Igen. Jó, és őt akarom ide. Jó. Rendben. Ez lesz nekünk a párbajos szitykünk. És akkor ide az elsőhöz. Az elsőhöz visszarakjuk a reparót.
Hol a reparó? Ez az. Jó. Oké. Na jó. Jó, és kell nekem az eltűnés is, basszus. Azt nem raktam ide az eltűnéset. A francba. Na mindig az emelgetős helyett kéne. Na mindegy, talán nem kellene hogy gyakran eltűnnünk. Na, menjünk. Neked nem kéne eltűnnöd, öreg? Quickly now. Behetők visszatámasz, igen. Tartósan cselekvésképtelenné tesz. Jelentősen megsebez egy erősebbet. Jó. Stay hidden and cast Petrificus Totalus. Petrificus Totalus. Well done. There must be something here. Ramrock said so. There must be something here. Ramrock said so. Petrificus Totalus. Goblins will finally rule. There must be something here. Ramrock said so. Ez nem jó, ezek ketten vannak. Feels like I've been at this for hours. Petrificus Totalus. Revelio. Vizsgáljátok meg a goblinok jelenlétét. Aha. És ezt hol a túróból vizsgáljam meg? Mit vizsgáljak rajta?
Revelio. Az öreg hol a túróban van? Jön utánam. Ez marha jó. Nem neki kéne mutatni az utat, hogy merre menjek. Nincs lókikula se. Most vagyunk a közepén. Oké. És akkor most mi a túrót vizsgáljak itt? Ez megint valami hülyeség lesz, ezt már tuti biztos. Megint valami észreszejtő marhaság lesz. Hú, de idegesít már ez, hogy nem látok semmit. Azt mondja, hogy... Revelio. Valamelyik sátorban van papír. Valamelyik sátorban. De csak egy sátor volt. Nem innen jöttem. Revelio. Öreg, menj már, mert tarkon szúrlak a pálcával. Ígért a világon nincs itt semmi. Itt van egy sátor. Aha, van valami. Orders directly from Ranrock. These orders indicate that they're after something to do with names. What names? And why here? Jó. Tehát valamit kerestek itt a retkesek. És nekünk ezt kell folytatni. Aha. Szevasz Ragnarök, vagy hogy hívnak téged. Incendio. I've been fighting since before you were. Confringo. Expelliarmus. Was that your best? That was meant to be. Many goblins have always been antagonistic towards wizard kind, but this is different somehow. Ez jó volt, ez tetszett. Jóval nagyobbakat sebeztünk, mint eddig. Ezek tetszenek, ezek a varázslatok. Ebben a sátorban voltunk? Can't imagine the goblins know about the trials. They know that something is significant. Looks like we found the entrance. It's locked. Na erre kéne megtanítanod, öreg. Ezt addig innen ki nem megyünk. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Na hát, mint a villám, úgy fogsz megtanítani rácsen. Ne is gondolkodjál semmi máson. Azt mondja, kutassátok át a tornyot. Jó. Oké. Revelio.
Mint egyelőre semmi nincs. I wonder who this is. With robes like that, it could be anyone. Hát persze, megint egy 2,5 órás lépcsőmászás. Nagy takarítás folyik itt. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Revelio. Welcome to Sanvakar's Tower. Hello, Professor. Did you say Sambakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter, though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Hát ez remek. Az alsó homarát mutasd meg először. Meg ezt a dehoppanálást, ez még A reservoir of ancient magic. Downstairs, near the entry. Ajjaj. Hogy ennyi vígan volt beállítva itt, ez nem jelent túl. Na, 3-as szintű zár, hát ez remek. Revelio. Ez király. Első próba bejárata, vadapolyannak nem legyen. Megtaláljam az ősi mágia nyomai. Az nem tudom mi volt. Oké. Ajaj. Revelio. Merre mutattak? Na? Köszönöm volna. Arra fele mutat pedig. Hát ez. Mondtam, hogy a falnál lesz.
Revelio. Az első próba. Na most az a probléma, hogy eltelt másfél óra, fél 11 van, és holnap munkába kéne menni. Úgyhogy annyit fogunk csinálni, hogy benézünk az első próbára, de hogyha 3 perc alatt azt mondja, ez hosszabb lesz, mint fél óra. Na. Szóval benézünk, de itt fogjuk abba hagyni. Hát ez szép tágos terem. I've seen this before, in Gringotts and the restricted section. Na, ezt itt még megnézzük. Ezt az érdekes absztrakt szobrot. Revelio. Nem lehet bemenni mögé. Na jó, és akkor tudom, hogy nem szép dolog, de mára ennyi, gyerekek. Jó, holnap munka van. Na, nagyon szépen köszönöm az élőben, az élő nézőknek, hát az most elég hülyén hangzott. Tehát aki a livestreamet magát követte, és természetesen a VOD nézőknek is hatalmas puszi és pacsi, és köszönöm szépen, hogy velem tartottatok ezen a mai kalandon is. És hát akkor mára ennyi volt, aztán remélhetőleg jövő héten folytatjuk valamikor. Sziasztok! Puszi pacsi!